Első DLC-s régió. Az igen. Ez azért elég prémiumna. 5 szek és Kuala Lumpurba vagyunk. Nagyon komoly. Ez most egy, nézd, de szép. Koptató. És Hát Oroszország. Kicsit szemcsés. Kicsit back to back. Ez is Oroszország? Az. Amit mondtatok Na. a Pacific P12-re, azt mondtátok, hogy jó, azt mertétek mondani? Most megnézem. Hát figyelj, elmegy egynek. De ha hazudtatok. Mi soha? Én már ki is álltam a kis krokodillal. Motor. Motorból kellene bele a legkomolyabb. Ez a Westline V12, ez a legnagyobb baszóláda motor bele a szát. Már fel is veszek egy vettük. küldit, ha nem haragudtok meg. Váltó, az különleges, speciális továbbfejlesztett. Az kell nekem. Felfüggesztés szabványos kerekek. Nem néz ki rosszul a téma. Gondolom sárkereket kell ide venni, mert Oroszországban vagyunk. Hát kicsit havas a vidék. Tényleg? Aha. Mindegy, egyelőre sárkerék, majd maximum veszünk láncos Hát. kereket rá. Megyünk erre. Igen, pótkereket mindenképpen. Megyek is az Hát, első kiegészítő, hát legyen egy síkplató. toronyra, és akkor meglátjuk, hogy mi a helyzet. Szállító. Közepes röngszállító keret. Aha, ez erre már van ilyen. Rövid röngszállító keret. Nagy karbantartó, fémdetektő, magas nő. Ja, hogy erre nincs síkplató. Hát akkor szodd le magad. Na most ezt ne. Érdekes. Szerintem is kurva érdekes. Hogy erre a szarra semmi nincs. De akkor teszünk rá egy ilyen magas nyerget így. Legyen ilyen, de az nem jó, mert az nem jó. Izgalmas annak Az jó lesz. a toronynak a pozíciója, az viszonylag izgalmas. Ha most én megtámadom így izébe. Ez a szabványos, akkor ezt tesszük rá. Így, szabványos niveláljuk. Megtámadom így légvonalba, akkor az vajon nekem mennyire lesz jó? Eddig ez nem a leggyorsabb. Most hány óra van? Nézzük már meg. Az kell rá. Hát azért itt sem a legvilágosabb, anyád milyen izé van. Sarki fény. Úgy, az kell rá. R6-ra jött update? Hát biztos. Tényleg? Azt majd nézzük meg. Felmegyek a izére, lucfenyőre. Hát Zsolti, azért túlzásokban elsünk már. De hogy ezeket a fákat, hogy nem döntik el, nem felmegy rájuk, ezen kiégek amúgy. Na, és akkor most tornyozunk, mi? Aha. Már is, nézd meg, átbagoltam a fán, na mindegy. Kéne egy kis fény, nem? Reggel van. Ja, értem, Fény. bocsánat. Fény. Állandóan fényeket kapsz, az a te bajod. Igen. Legkomolyabb tempók vannak. Ez jó, meg elmegy. marha répa ez a Pacific. Itt van egy küldi mellettünk kapásból. Azt már felvettem. Azt akkor... Tudod, mit vegyél fel? Hát azt inkább nem venném fel, amire gondolsz. Dex, ott egy kilátótorony, azt fel kéne venni. Tudom, arra megyek, csak nem nagyon van út. Nem csinálod túl gyorsan, igen, értem én. Na. Máté miért nem streamel? Hát már nem akarja megmutatni egy... Mekkora? Mindjárt felborulok, várjál. Ugye? Dex, nem akarod elvenni Zsoltinak a moderátori jogosultságát, hogy ki... Sem. Gombbal. Na. Én átérzem, hogy az igazság néha fájdalmas. Na jó. Ez igen. Érdekes beszélgetés fültanulja vagyok. Ide kéne valami nagyon komoly járni. Hát most ezzel mit csináljak, Zsoltom? Hát legalább valakitől van, nem? Nem az a lényeg? Na oda én hogy megyek föl?
Mondja, hogy Tatarinnal mész, Jó Dex gyorsan. most te. az. Tettél láncos Várjál. kereket a Tatarinra? Nem, mert arra van. Nincs. Na hát akkor azért nem Na, raktam. nagyon szép. Ezt megy így is Össze kell bírja a havat fordulni. tudni? Aha. Bírja, mert dög nehéz. Nem olyan rossz. Nem olyan rossz ez. De kéne egy jó. Tudod mit? Úgy fogjuk csinálni. Na. Hol van a pótkocsi tároló szegmens? Hol lehet Jaj. pótkocsit venni ezen a szarmapon? Hát Nincs ugye. pótkocsi tároló a garázsnál? Öcs. Azért itt nem Na úgy jó, mennek azért a ez mondjuk- dolgok. Több, mint botrány. Várjak, hol vagyok. Oké, és ide hogy lesz Az komoly. elmenni? Egy 70 damage így kiálltam a kertből. Ez olyan. Viszont a benzinkút nagyon okosan ide van téve az izével szembe. A garázsral szembe, mert hát nyilván, hát hol van kevés üzemanyagod a garázsba? Hát ugye. Nyilván. Vegyek Viktor után, mert ott van egy ilyen. Első torony. Gyerekek. Nice. Very nice. Szép a kilátás. Jó az idő. Veri, kiveri. Új cél. Hát azért itt azt amennyi izé van papírlap a garázsnál, oda néz. Stop. Mennyi papír? Ja, hogy ott ugye közelben, ha látom. Vékony égen, gyári látkép, halálos nyugalom, pitstop, a Igen. benzinkút, Gyári látkép. Ö... mentek a tornyokra, hát akkor A szerencsétlen Tatarin, ez nagy nyomorult jármű, nagyon nagyon megy. figyelj, akkor én amit látok küldit, azt felveszem, és akkor látjuk, hogy mit kell csinálni. Oké. Legkomolyabb látó vagy. Hát az biztos. Ja, hogy itt ilyen tükörjég van. Értem. Tatarinnal úgy driftelek, ahogy illik. Merre megyek? Hát mondjuk azért nem mondom, olyan túl sok út nincs eddig. Azért kreatívnak kell lenni. Merre éri meg itt menni? Aha, arra. És akkor ott a Viktor is elment jobbra, ott én is elmegyek jobbra, és akkor ott azon az úton majd megyek tovább, aztán majd meglátjuk, ahogy így alakul a map, hogy merre érdemes menni. Fix Hát info. igen. Majd Viktor felfedezi. Anyád, ezt a mekkora farmot, csinok akkor van majd itt. többet fogok látni. Nézd már, Zsolti, valaki lelőtte. Mit? Csinokot. Milyen csinokot? Én nézem a streamet, de én nem látok csinokot. Hol van csinok? Ott van. Ja, ott van, most már láttam. Az ott beépült ott a sziklafalba. Hát igen. A helikopáter. Nézd meg, de hát ezt, hogy beleakadok ebbe ezekbe a kis korsókba. Hol az út? Igen. Tehát, hogy ez az út, ez mind az. Nem baj, nem baj. Mi Ilyen tudtuk, Kuala Zsolti. Lumpur. Hát az mindenképp. Na látom, itt is van jegezés. Aha. Komoly volt. Merre Hát itt érdemes beszakad a menni? jég, srácok. Komolyan? Tovább balra. Az gatya. Hát, Így morál. Beestél a vízbe? Hát oda itt néz. vágod? Kemény. Hát, Csöcs ugye? bimbó. Ha Hammerrel lennél, stílusosabb lenne.
Hát ez Igen. biztos. Várja, ez így nem jó. Imre. Hát jó. Tehát, hogy nem nagyon van út a mapon, de ami van, az sem igazából jó. Hát most ez is mi a gyász? Oda néz. Hát így gyere már át valami zigzel, vagy nem tudom. Ne haragudj, de én most nem érek rá. Második torony. Hát ez... az komoly. Igen, És ennyi? Nincs hát több? nem itt megyek át, hanem a következőnél fogok átmenni. Nekem is, ahogy néztem, majd át kell kelnem itt valami tavon. Remélem az is beszakad. Hát ez keménynek tűnik, Zsolti. Elég sok feladat van, ahhoz képest, hogy csak 2 map. Van egy feladat, ezt közben felveszem. Hogy lássuk. Kelleni Elfogad? fogok Szanaxa Máténak? Hát figyelj. Úgy érzed, Zsolti? Aha. Van egy ilyen megvérzésed? Az egy 47 damage volt, én úgy láttam. Hát, mit csináljak a vízzel? Jó, csak mondtam. Ha, jó, nyugodtan. De nézd meg, hát ez is most... Csak mondtam, hogy ha el akarnád tussolni, akkor láttam. De és így random, nézd meg, ilyen izé van. Vékony jégen, hát az már most jónak tűnik. Én is mindjárt átkelek valami nagy jégmezőn. Aztán meglátjuk, hogy mire való. Úristen, hol megyek. Ez jó, ez bírja a Tatarint. Na és akkor nézzük a mapot, hogy merre érdemes menni. Aha, Hát megőrülsz. így érdemes követni a pöttyöket. Ott kéne felvennem azt a küldit. Hozni kellett volna egy ilyen szkennert. Nekem... van egy rossz előérzésem. Igen. Hát nem tudom, az... elég gatyeszkónak néz ki ez a map. De hülye vagyok, miért erre akarnék menni? Megyek itt jobbra, fel, és ott be a helyzéhez. Ja. Koala expedíció. Ezeket felveszem amúgy. Srácok. Ez ilyen rohadt nagy Ugye ez ott a vagyok map. az Ucsó toronynál. Gyanús. Azt vágjátok, hogy... hogyha A most... faszt. Még tovább is van. Ez rohadt nagy az a map, csak nincs torony. Mare. Komoly. Nem Hát mondom. vágod, a mapnak a felét nem látjuk át a 3 toronnyal, ami van. Csak úgy jelezném. De akkor minek van a 3 torony? Hát a többi 10 évvel kell, szkennerrel. Csak úgy halkan megjegyzem, hogy az... azért itt next level.
Az komoly. Már a közepes rönköt akarja vennem. Kérde A vidéki guberáló, Zsolti. Akarsz erre mondani valamit? van olyan küldi? Látom. Valaki- Vidéki Uberáló, aha, látom. Akkor én Szeretnél eljövök valamit idáig. hozzáfűzni, Zsolti? Én elmegyek oda. Most az a nagy kérdés, hogy hol vagyok? Itt. Aha, a vidéki guber... Atya Én úristen, tehát elmegyek ennek arra. valahol itt van fent a teteje. Hát Nagyon azt messze. mondom, hogy még semmit nem bal látunk a oldala az mapból. már, hát a bal oldala az már nincs annyira messze. Az már Az nincs, alja de sincs annyira messze. hát a annyira. teteje az Kicsit, még, de az a még, az teteje még, az- az még, az Hát még. ez konkrétan úgy le tudom húzni a térképet, hogy nincs vagy fekete. Hallod? Úgy fel tudsz menni a térképen. Hogy csak feketeség van rajta, meg a vidéki guberáló. Látszok, látsz, hogy izé? Tajmér volt a gyaloggalop? Vagy Sétagalop? lehet, hogy ezt meg kéne hagyni holnapra? Nagy felfedezést. Á? Mert ehhez idegrendszer kell. Hát ez full sima lesz, Mártin. Zsolti, hallom, holnap nem dolgozol? Igen? Nem mondd már. Kiszínezték Nem az mondták. összes tűzfalat. Szerintem már nincs is itt. De én azt nem értem, hogy miért a chatre jön, miért nem Discordra? Én se értem. Fél. Fél, hogy megzavarja azt a tökéletes harmóniát, amiben hárman együtt létezünk. Hát nézd Dextet, hogy túrja a havat. De alig bírott felmenni. Full sima volt, miről beszélsz? De ott hova mész amúgy? Ez egy út. Tehát, hogy ez az út a mapon. Ja, értelek. Mondjuk ez most pont nem. Szerencsétlen számhoz megyek. Várjál. Azt hittem, hogy ez az út, de nem az. Azért nekem gyanús volt. Hát mert ez sokkal inkább útnak látszik. Ez. Mint ami tényleg az, mi? Hát de most nézd meg, hát itt. Így át kell gyűrni magad. Nézzük Viktorunkat. Viktor az kell át a nagy tavon. Nagy Mondjuk én tavon. nem tudom, hogy itt melyik az út, mert hogy én ezt pont nem fedezem fel, de biztos. Hát én nem tudom, srácok, Hát hogy az nem az úton vagy, Dex. Azt tudom, hogy nem az úton, de... Nagyon nem. De hát nézd már meg, hogy ott milyen kövek vannak. Hát a fák között Szóval jobban jobbra elmegyek. kéne menned, csak mondom. Hát nyugodtan mondhatsz akármit. Na jó. Na Ez jó. Nagyon toxikus volt, amikor segíteni akar neked a jó ember. Na jó. De nem láttad streamen, hogy néz az ott ki? A fák között jobban Na jó. elmegyek. Nem, a fáktól nem látok semmit. Hogy anyád. Tied. Pörög a négy kerék. Hát add már ki. Na. És nézd meg, és... Full sima. És nézd meg. És nézd meg, full sima. Mondjuk itt valami itt van. Hát valamiben van valami. Most mi? Abba vagyok elakadva? Belebagoltam? Vagy mi van itt? Legnagyobb bagoló vagy. Aha, most szakadtam ki belőle. Hoppá. Az nem jó, nekem itt balra kell menni. Mondjuk az se jó. Aha. De szép, de szép. Ott van fenn a küldi.
Hát itt ott nagyon lelaposodtál, mi van? Nézek valamit. Itt a... Hát komolyabb nézés. Egy irányba megyek? A legjobb irányba megyek. Haver. Legkomolyabb irány vagy? Mhm. Azért ez a pálya, az nem viccel. Rendes Hát ez egy vannak előpróba lesz, az tuti. Jövök ide a légvédelmi gyárba. ágyúk vannak velem szemben. Mi az? Ez is orosznak kéne lennie, hogy milyen pálya ez? Orosz. Ez orosz is. Orosz? Na, azért mondom. Ez nagyon kemény. Fel lett véve. Hát nem tudom. Itt jövök, Itt felfedezgetek. vannak ilyen Latolgatok. papírok, itt errefele is. Ezeket én is felveszem a papírokat. Hogy arra van a vidéki guberáló. Aha. Akkor mit bemegyünk jobbra, azt majd megyünk a guberáló. Ja, már látom. Mondjuk ebben az a nagyon izgalmas dolog, hogy a Tatarinhoz nem lehet hozzákötni. Semmit. Igen. A Csak fos. kötelezni tudsz. Úgyhogy ha valami más autóval kell ezen a terepen elmenni, felfedezni. Igen. Úgyhogy Úgyhogy a jára jobban jár. megnézem a kánt. Például. Batukán. Jaj, de ehhez Sandokán. nincs felfüggesztés. Szandokán. És Hammerrel akar menni, nézd meg. Nem, ez a De ez nem kán. Hammer. Nincs De meg van a ott izé. egy-két terepjáró. Van itt minden. Én szerintem visszajövök a járral, ezt még felveszem ezt a izét. Aztán visszajövök a járral, és hozok magammal egy ilyen felderítő tankot. De nem igaz, hogy nincs egy hójáró valami bazzag. Itt szerencsétlenkedünk a hóba. Na mindjárt visszajövök. Hát itt nagyon becumiztam. Erre nem lehet jönni, srácok. Jó lesz. Na, visszaszállít. Egyből rámegy a DLC-s festés. Elrakunk egy tacskót. Easy. Mehet a izé. Szerinted az X nem lenne elég? Wunderbaum. Nem az a kérdés, hogy elmegye, hanem hogy elfére. Ja. Vagy itt olyan utak vannak, hogy tehát nem tudom. Azt nem tudom, hogy Na jó, lesz. pattintottunk egy izét, és akkor hol? És akkor nincs izé? Nincs trailer store? Ugye most csak szivattok engem, hogy még a térképen nem látunk trailer store, tehát így hogy az anyjába lehet felfedezni a mapot? Már most úgy nem rosszból, csak tehát így még izét se tudunk kihozni. Benzinkút.
fémgerenda itt. Biztonsági konténert kell hozni. Hát jelzem, srácok, hogy a mapnak ezen a területén van egy tó, vagy egy folyó, vagy valami, szóval nem az egész map bejárható út, felület. Itt a Trailer Store. Ez tökéletes. Aha. Aha. Látom ám, hogy mi a helyzet. Na azt mondja, nézzük. TAA kereskedés. Nézzük a scoutokat. Mikből Jó lehet napot. válogatni? A Veszteu. Hát azért nem olyan nagy a választék. Hát annyira nem. Most az a kérdés, hogy... Hol kéne utána? Aha. Ezt Végül mivel elhittem mézdeksz, a amúgy. járral? Aha. A járral? Járra. Járral próbálod meg? Hát én azt hittem, hogy itt... Na azon gondolkodok, hogy itt van ez a TUZ 166. Az is jó kis gép. De amúgy ez jó lehet. Egy kicsit testre szabjuk. Ja, hogy még nem kapcsoltam be az összkereket. Hát igen. Ja, hogy még be se kapcsolta az összkerek, nem érted? Ha mondjuk aszfalton nem sokat számított. Elment fürdeni a Zsolti, hát jó fürdést. Kellemes fürdést. Ne fürdjél le. Tuningolt egyedi, az kell rá. Hát komoly vagy, Viktorom. Legkomolyabb videó egyike. Ne fürdjél le. Na, erre azt lehet gumit rakni, haver. Lehet? 39-es nagy láncos gumi, az mehet De rá. mire? 20-ra. Mire 3-at számolok. Az is valami. Ezt az a kocsi egy hóbuckán nem megy át, keci. Felderítő csörlő, Igen, jó. légzőcső, magas Ez előre néző izgalmas. légzőcső Ez te kell vagy, rá. Viktorom, vagy ez ki ez itt előttem? Tetőcsomagtartó. Én voltam. Komoly. Hát azon a hóbuckán nem ment át a kocsi, szerinted? Az mondjuk derék. Jó, hát én az izét fogom hozni, az X-et. Mindenen átmegy. És akkor itt van az Minden út. azon is. Mondjuk az is aztán komoly. Hogy Annyi, itt teszünk rá izét. fér komolyan megül. Üzemanyag? Nem. Hát, mare. Rakomány, na ez kell rá, igen. Így van. Hol volt itt a Trailer Store? A Ja, ott kikötőnél felül. van. Aha. Aha, ott fent van. Gumiból kell rá, láncos. Ez az. Körülbelül van. Felvetted az összes papírt?
Dex, pit stop, halálos nyugalom, gyári látkép. Szerintem meg nem. ilyenek közül. Nem, mert a izét. Vékony jégen sincs Nézzük felvéve, már, a kis halálos nyugalom pattanás. se, meg a gyári látkép se. Itt előttem a pattanás. Tehát, hogy... Ez mi a gyász? Ez komoly mondjuk. Azért kinéz valahogy. Ez fel van véve. Azt a rohadás! Figyeld, úgy megy a jégen, már borul is. Felszedlek mindjárt, várja. Az komolyan eldőz, mint Hol a, vagy? az acskós tej. Hát Látom, arra itt megyek vagyok. én is. Igen, Jaj. arra megyek éppen. Az komoly. Nem vitték túlzásba az utakat ezen a mapon amúgy. Azt is Nem. felvesszük. Minek az? Hát minek? A motor 25-öt kapott, az komoly. Már jön a megmentőm. Jön, jön. Itt kell jobbos nyomni, aha. Itt már keréknyom van, itt valaki már jött. Nyújtózom addig egyet. Már itt vagyok a jégen. Kicsi jobbos. Kicsi balos. Még egy kicsi balos. És már azt hiszem rá is fordultam. Viktor már Nem is átfordult, tudom. Dex. Igen. Dex elhagyta a helyszínt. A hír hallatán. Jó, már látom, ott fekszik a fiú. Azt hol tudsz itt bejönni, hogy ne szakadjon be a jég? Itt be tudok jönni? Be. Simán. Na. Nevetséges. Úgy felállítom, mint a pincs. Na. Adjad már, miért nem engedi? A jég miatt? Köszönöm. Szívesen. Figyeld, hogy megy a kis kocsijával, beszarok. Mikrobi. Meg ezért. R2D2. Azaz. Nagyon jó. Jön utánad. Akkor marad a jár.
Jobban jár. Erre lehet menni valahova? Amúgy. Lehet, Dex már megy fel a hegyekbe. Nyomunk egy radart. Ja, hogy ez egy radar rajtad. Fejlesztés. Nagyon jó, rá kell menni. Na, zárd már be. Oké, Ez oké, hol van ez a oké. fejlesztés? Látom. Arra én rámegyek. Vagyis nem látok fel. Hol van ez a fejlesztés? Jobbra. Látom. Arra rámegyek. Intézem. Zsámo. Ez komoly. Húzzad neki! Még ott a vidéki guberáló környékén kennelek egy ilyen. Oké. Aha, hát nem az ideális útvonalat választottam. Inkább vissza is fordulok. Hűha. Na, itt a fejlesztés. Fiúk, lányok, jaj. Cöcia. Kapcsolható összkerékhajtás. Na nézzük mire. A Ford F750-re. Na. Ford F750-re. Hát, ok. Felmegyek itt a faluba. Az mondjuk komoly. Az a... Hó itt. Kicsit mintha megültem volna, de nem biztos. Aha, hát ez nem megy fő. Kicsiny falu. És izé. Csörlő, csörlő. És az tűnik még egy igazán kellemes dolog, hogy nem nagyon vannak cuccok, amihez hozzá tudod húzni magad. Igen. Vannak olyan kopárvidékek, hogy megőrülsz. Melbeverő ez a történés. Ez komoly. És arra lehet menni tovább. És ott van, lesz fejlesztés. Nem látok. Úgyhogy menjünk arra. Úgy gyerekek. Ez a végtelen fehér, amit látok, ez Gatyaszmó. nem az igazi. Hát, izgi. És kérdés, hogy...
erre tovább jövök. Na mi újság? Zsámo. Itt se volt, nem láttam. Gyorsan összerántottam a lecsómat. Helyes. Kiváló. Vágyakat. Ó, hogy itt lejöttem. Ott lett volna út, és csak szivattok. Ez milyen út lehetett, hogyha észre se vettem, hogy van arra? Tehát, hogy Komoly. már megint... Mi van? Itt is mintha lenne út. Hát de Van ezzel a is. gyászkerettel meg megfordulni. Csináljátok már, és sok látszódik a map. Nézd meg, ráhajtok a izémre. Hát kíváncsi vagyok, ha elmegyek-e itt. Na jó, hát ezzel megfordulni igazából nem nagyon lehet. Ups. Ez izgalmas. Az itt nem fog elmenni. Jó, vissza. Úgy. Úgy. Jó. Körbe megyünk inkább a jégen. Itt nem tudok felmenni sajnos. Ugyan érzésem, hogy ezen a napon izgalmasak lesznek a körülmények. Hát ezen Hát nagyon nagy ez- cumizások lesznek. Mély torok. De egyébként olvastam is, hogy az első évnek a mapjai az a közék. Gatyák. Igen. Aha. A többi nem. Többi már nem annyira gázos. Melyikek az első évnek a mapjai? Hát az első 4. Hogy mi akkor igazából 4 legszarabbal kezdjük? Hát Ez megyünk nem olyan sorba. ide amúgy. Hát, Legalább ilyen, túl leszünk. igazából majdnem tök mindegy. Jó. Itt akkor az ennyi. Ez egy komoly sebességgel lehet itt haladni. Az egy küldét, mire felveszem, mindennek vége van. De amúgy azért, ha Ausztriát belerakták, akkor egy kékes tető is elfér volna. Simán. Igen. Nézd meg, és itt még van 2 küldi. Hát mi van veletek? Jó. Csúnyán sérült. Ó, itt van Trailer Store. Ja, ez a vidék izé, genyó. Hát ez nem is baj, ha van Trailer Store. Ó, már akkor itt radarozunk, és akkor tudom is egyből újra tölteni. Mint a testvérek. Nagyon kemény. Ezt
ezt útnak írja a térkép, ahol megyek. Hát ezt itt gyalog nem jönnék, bazd meg. Komoly. De jó. Na, Nincs kösz. csatlakozási pont, miért is lenne. Nem az öreg elégedetlenek. Uh-huh. Hát az is jól néz ki, az a Közben mintatestvérek. Az Viktor, azt majd te megcsinálod, nem? Persze. Hogy néz az ki? Csí. Nagyon kemény. Azért már most elmegyek. Komoly. Komolyan. Mondjuk azért benned van vállalás. Na viccelj már, akkora zirkel vagyok, vagy mivel. Viktorban ne lenne lendület. Tele vagyok lendülettel. Kinyitod a lendület szónál a szótárt, és Viktor van És ott. ott van Viktor. Ennyi. Ez mindenképp. Na, Még véletlenül sem az aludtejnél nem kevered össze a lendület. Nem. A lendület. Aludtej. ez komoly, Te ez, vagy már ez gyalog semmiben tej. megakadok. Ez komoly hó. Itt lehetne énekelni, hogy legyen hó, legyen hó. Hát Ez ide már több nem kell. Most Hopp, már nézd itt is meg. vagyok. tudod, hogy Jó, megyek, Akkor majd felderítek jobb már vagyok. valamit, mert ti nem csináltok semmit. na Igen. szép. Ha itt én nem derítek fel, itt soha nem lesz felderítve. Mm. Nézzétek már, micsoda Szép. gépjárművet találtam. Micsodát? Ezt el tudom fogadni? El. Hát ez is annyira zseniálisan néz ki ez az út, hogy... Javítani meg tudom. Hát, hogy ez egy út. Ez Illetve, egy út, hát ez egy út. illetve nem nagyon az. Úgy most meg is hallgatom azt a dalt a Youtube-on. Légy szép. Így. Hát Igen. felőlem bármi lehet DC-n 11-kor. Szerintem olyankor már inkább az ágyat célzom meg. Ma? Hát nem, tegnap. Gyalog? Nem gyalog? Hát de most ez mi volt? Nem gyalog? Hát én nem tudom. Lehet holnap is. 11-kor. Új teherautó, TUS 16. Oda akartam menni, de magamhoz húzom, vágod? És holnap már nem érvényes? Hát Na. 11 óra? Csak a nagy nevetésre reagálva. Kérdezem, mint... Hát ezt visszaszállítjuk, ezt Csillagtartós. kíváncsi vagyok. Ezt nézd már meg milyen aranyos. Ja, hogy nem Én is hallják, amit kérdésen beszélek. nevettem, hanem a Érted? reakció. Viktor, itt vagy? Halló? De nézd, milyen aranyos. Cuki. Tehát nem a kérdésen nevettem, hanem a reakción. Csak mondom. Nem volt ráírva a nevetésre, nem tudtam. Várjál, ha itt elmegyek Mégis jobbra. úgy kezelted, mintha a kérdésen nevettem volna. Hát igen, mert félreérthető volt. Az se volt ráírva. De félreérthető volt. Vegyes terep, De sár, az se volt ráírva. komoly. Pedig logikusnak tűnik. Ez a Igen? válasz lehet. Hát Autonóm nekem pont annyira közepes. tűnik logikusnak. Szerintem azt tűnik logikusnak, hogy a válaszra nevettem. Után kezdtem el nevetni. Oké. Csak mondom. Nem mondtad? Ezzel a kis szarral lehet nagy rönköt vinni. Hát, hallod. Kéne menni. Nézd meg, egy szlotos bedet rá lehet rakni. Milyen aranyos. Üzemanyagtank. Hát lesz út, ha nem megyek? Lesz. Tetőcsomi, azt mindenképp.
Legyen a vadász. Tudom én. Micsoda felniket lehet rá rakni, legyen ilyen. Itt felakadtunk volna. Mindent rárakunk. Na jó. Hát igen, ez komoly lesz. Na akkor Ja, értem. az hosszú életű fa volt. Meghúztam, azt elporlatt. Hát. Erre kéne átficcenni. Amúgy komoly, hogy ez az út, azt itt nem lehet menni a kocsival, mert nem halad. Hát. Megint ezek az utak, hát megőrülök. Tehát, hogy... Nézd meg a szakadék. Hm. Na borulj fel, létszik. Hopp, itt egy fejlesztés, srácok. Zsír. Hát ez mi ez a jég? Hát de nézd. Innen fel nem jövök még egyszer. Kapcsolható összkerékhajtás a GMC MH9500-ra. Nagyon szívesen.
Nem világos előrejelzés. De jó hangzik. A külföldi. Hát nem mondom, azért még van mit felfedezni ez a mappon. De hát ezek az utak, tehát hogy... nem tudom. Oh, azt, oda néz! Az de kemény. Az igen. Ott egy légvédelmi ágyú. Arról lőttem egy képet. Tehát ez, hogy... Tehát látom, hogy... Hol kéne lennie útnak a mapon. És aztán nem látom. Tehát itt vagyok előtte és nem veszem észre, hogy az az út, az azért ez elég gáz amúgy. Tehát most az úton jövök. Ez semmi. Lehal. Ismerős. De most ez is, ez mi? Tehát... Ez kemény dió lesz ez a map. Ez kemény, ez biztos. Fix info. Átgyűrtük, de nem tudom. Azért itt mással nem szívesen jönnék el. Hát, hogy elnézem, ez nem az a map lesz, ahol majd lezúzzuk a tököket. Hát ez nem. Izgalmas. Ez a dolog.
Komoly. Hát jó. Hát arra. Mara. Tehát, hogy... Komoly. Hát Zsolti, addig ez tényleg úgy tűnik. De hát majd összehozzuk valahogy. Nálatok mi újság? Most süllyedtem bele a tóba. Az mondjuk úgy egészen szép. Viktor? Persze, de az a vicc,
hogy az előbb a Jövök járral meg. átmentem ugyanott, ahol most beszakadt a jég a izé alatt, a taiga alatt. Hát Tehát mert az ezek egy szerint olyan nehezebb jég van, autó. Hát igen. tehát kurva anyját. Hát, De itt már valaki átment a susnyáson. Látom egy keréknyomot térdig érő hóba. Hm. jó van uram. Majd akkor rákukizunk. Nem hiszitek el, de aszfaltutat látok magam előtt. Komoly. Hogy ez ilyen is van. Melyik videókat kezdted el letölteni, Zsoltom? De ne hátrafele menjél, hát... Most mibe akadok el? Ja, nincs üzemanyag. Hát attól félek, hogy az lesz. Aha, itt lesz egy átjáró, srácok. Imandra, ez a másik mapnak a neve. Fasza. Gondolom az is ilyen jó. Á, ennél csak sokkal jobb biztos. Na. Ja, jó van, Zsoltom, hát ezt megértem mondjuk. Hát úgy néz ki, hogy nem teljesen, de mondjuk az északi része a mapnak az úgy nagyjából megvan, mondjuk azt. Öm, én szerintem a mai nap nem biztos, hogy átmerek menni a másik mapra, ha nem haragudtok meg. A felesleges is. Ja, ja. Igen, mert még ezen a mapon is a fele fel sincs fedezve. És mik azok, Zsolti, ha szabad tudni? Ne borulj már föl, hát anyád. Még jó, hogy van ebbe autonóm, mert különben lehet, hogy agyérgörcsöt kaptam volna most. Hogy az autonóm is csak akkor jó, ha van mihez hozzákötni. Hát itt most szerencsére volt. Az a baj, hogy megint fel fogok borulni. Nem. Jó. És például az a kis húgytartály, amit most megtaláltam, abban van közepes autonóm. Az komoly. Majd leteszteljük, hogy mit tud.
Tudom. Az majd nekem is tervben lesz. Valamikor. Legalábbis már szemezgettem a játékkal. Nem. Még nincs meg az a játék, úgyhogy úgy biztos nem. Kanyarodj már be. Izgalmas helyekre jövök. Hát persze. Nem az az első játék, amit végig akartam vinni, tehát abból van egy jó pár. De gyorsan megyek az úton amúgy. Hát ezt el is hiszem, ha rajtad múlik, akkor úgyis végig kell játszanom, szóval. Hát ez van tervbe. Kell még egy kis üzemanyag. Ah, most már nem fogok tudni szkennelni. Hát az mondjuk gatya így. Amúgy nekem is ez jutott először eszembe, amikor mondtátok reggel. De... nem tudom. Igazából itt hogy az anyámba kéne átmenni? Hogy... hát nagyjából az egész spektrumot lefedjük Zsolti, szóval. Egyébként jogos. Ilyen formában nincs problémánk. Valójában szerintem a minőséggel sincsen gond. Legalábbis képileg biztos nincs. Nyilván a vágás meg az ilyesmik az más kérdés, de szerintem egyébként az sem rossz, vagy hát nyilván ami olyan game, azt meg lehet jobban cinematikosra csinálni, vagy nem tudom, de alapvetően azzal sincsen szerintem gond. Igazából itt inkább az a kérdés, hogy mondjuk a mi karakterünket mennyire kedveli a közönség. Szerintem itt leginkább azon áll vagy bukik, hogy itt nekünk van esélyünk. Nekem mára szerintem ennyi elég volt most. Még 3 vágót, az biztos amúgy. Ezt nem mondod, Máté. Na, fáradt is vagyok. Hát egyébként mindjárt nekem is az lesz. Tehát, hogy igazából ezt akartam még leszkennelni itt a térdig érőhöz vezető részt, de meg kifogyok benzinből, és hát itt nyilván nem lesz benzinkút. Ugye ez így most nekem elegendő volt. Jó. Victorious, nagyon csöndbe vagy amúgy. Hát túrom a havat. De egyetértek. Ez ilyen hogy Péter legyen vége, Árpád. vagy azzal, hogy csöndben vagy. Mind a kettővel. Ez ilyen Péter Árpád ilyen szó. Hát ez körülbelül olyan bejelentkezés volt. Én azért egész gyorsan haladok.
Ugye Zsolti, fel kell vennünk még vagy 3 vágót. Hát persze. Nyilván. Akkor mondjuk komolyan beindulnánk. Azért Azt miből? akkor... Lendületből vagy dűből gondoltátok? Hát igen. De azért akkor... Azt mondja, hát igen. De azért akkor úgy kihánynánk egy jó pár ezer videót hamar. Csak Paintben? Hát az mondjuk... Az mondjuk derék vállalkozás. Beszakadt a jég, geci. Movie Makerben, jó? Adom. Itt már valaki beszakadt. Itt szakadtál be, Máté? Szerintem igen. Hol vagy? Hát itt ez a rönkös híd, és a között. A két Szerintem- rönkös híd között van. Ah, Ott hát, az. ott. Ott ültem Az. bele. Passza, na jó, elég volt. Köszönöm Komoly. szépen. Komolyak vagytok. Hát, én itt nem tudom. De ott mit nem tudsz? Na, semmit igazából. Szerintem innen az életben nem fogok kijönni, úgyhogy... Tudjátok mit? Szerintem pótkocsi lekapcsol és visszaszállítom. Akkor úgy érzem, Dex kijebb van egy pótkocsival, hozzáteszem, én is egy ilyen ilyet ottam az út szélén, mert felborultam vele. Mondom majd, hogyha nagyon olyanom lesz, és lesz olyan autó, ami mondjuk úgy elmegy ezen a terepen, akkor majd lehet, hogy összeszedem őket, de tehát ez így teljesen esélytelen. Egy részről, másrészt nem is tudod. Tehát neked megvan az összes DLC, azt úgy sincs olyan autó, hogy el tudjál vele menni. Ja. Hát igen. Tehát Nem most, értem, hogy ezt hogy gondolták. azt De sem ott a tudom, map hogy... széle, látod? Igen. Ott. Mert ott már egyenes. Tehát a felső széle is valahol ott van. Hát azt mondtam, hogy igazából a felső rész az nagyjából megvan, csak itt a jobb sarok nincs. Nem tudom, még mennyi van felfele esetleg. Még lehet ott felfele. Hát Mert ott ez nem itt, egyenesedik ki. de ez itt igen, tehát Nem. ebbe a vonalba lesz. Hol? Igen, de ott a teteje. Az ott nem egyenes, látod? Vagy ott már nincs felfele út sehol? Nem, hát ez itt ez a vonal, amin végigmegyek, ez a teteje a mapnak, tehát hogy nem is Honnan tudsz. tudod? Egyrészt itt ez egyenes, ez a rész, másrészt pedig nem enged tovább a kamera, tehát hogy Mondjuk az nem egy rossz info, az nem enged látod tovább így, a kamera. így itt végig lehet követni. Aha, akkor legalább azt tudjuk, hogy ott a teteje, ott a bal széle, ott az alja, hát akkor már nagy része fel van fedezve. Hát, ja. Sok út nincs. Hát De legalább van kevés. nézd meg az északi régiót, ilyen kis hajszálerek vannak néhol. Hát adom. Felfedeztünk 600 millió küldetést. Hát Vagy egy kicsit többet. De csak 2 szerződés van. Visszatérés a főmenübe. Hát ebből most az lesz. Nézd meg itt, ilyen fedezd fel az zónát, az anyádat is fedezd fel, itt ez ilyen. Azaz. Az azért nem semmi. Ugye? Hm. Mondjuk, tehát, hogy mondjuk ezek a küldik, tehát hogy most menj ide meg oda. Nézd meg, vizsgáld meg a VL menjél. akárhányos oszlopot. Mondjuk ez a szerződés szál, ez komoly lesz. Kabin Hát. ez. Miért mondtad, hogy ez a szerződés szál komoly lesz? Hát mert semmi másról nem szól, csak az, hogy menj ide meg oda. Tehát van, Gyere, Hát igen. gyere, na menj oda. van 8-9 pont, ahova oda kell menni, ezt erről szól. Tehát már előre tudom, hogy nézd meg, itt vannak ezek a retkes jelzések. Tudja, hogy ilyen nagyon halálhelyeken kell oda menni. Tehát azt az egyszer egyes kockába bele kell lépned, és akkor megvagy. De hogy ilyen lehetetlen helyeken lesz, és 2500-at fizet.
Na nem baj, hát ez majd... majd a következő alkalommal lesz izgalmas. Tényleg Zsolti? Itt van még vajon? Ez a Persze, hogy itt léhítő. van. Hogy ne lenne itt. 6% megvan már a Megnézted a ballából. Rainbow-nak a frissítését? Jaj. Nem nézted meg? Miért nem nézted meg? Vissza a főmenübe. Mert dolga van, azt mondja. Hát srácok, 5450 csillag, 56250 darab rubel. Ja. Azt már mi dolgod van? Ez Már a megint mai a nap. kecske pornó. Hát már megint. Hát... Tajmért befejeztük, az fix info. Az is valami. Bizony. Kálmán nem streamel, nem elhatozik senki. Úgyhogy ez van.